こんばんは、カイトです。JDM のホームページへようこそ。No problem. Patrol members be advised. A street racer has just been reported eastbound past Diamond Park, requesting you to head up. More details on that call? Can't flow sports till we bubble up. Like you say, swimming if I can't flow with the tape, paper, rip it clean slate. Here we go, dropping like Geronimo, popping trapper, can't flow sports. Beszélgettünk itt Csomával, mielőtt bekapcsolódott volna a kamera, hogy ugyan már lovakkal is versenyeztünk előtte, de az első verseny az akkor történt, autóverseny, amikor a második autó megszületett egyébként. Igen. Üdv mindenkinek, sziasztok! Itt vagyunk a Fuji Speedway-en, a Motorsport Múzeumában a Fuji Speedway-nek, mert nekik erre is telik. Van egy 40 darab nagyon különleges autó itt a kiállítóteremben, és ezt próbáljuk nektek, ha nem is az összeset, de legalább egy ilyen, hogy szokták ezt mondani, egy ilyen bemutatást tartani arról, hogy mik a különlegességek, és amiket éppen most a képen láttok, mert Viktor járja körül, az az egyik első francia versenyautó, egy Panhard & Levasseur Type B2 névre hallgató sztori 1899-ből. Ez azért híres, mert ez az első kategória győztes francia autó. Ugye ebben az időkben voltak már Renault, Peugeot, már akkor is ezek a különböző francia gyártók már az autógyártásra is adták a fejüket, miután túl voltak a bicikli meg a kávéfőzőn. És Európában nagyon sok verseny volt Franciaországban, ugye az első hivatalos autóversenyt is úgy tartjuk, hogy Párizs és Rouen között zajlott. Úgyhogy ez a kis jármű, amit itt láttok, ez az egyik, még a tábla kiírása szerint is az egyik pionírja, az egyik alapja magának az autózásnak, és egyébként az autósportnak. Mai szemmel nézve egyébként azért a fakeréken lévő tömör gumi, vagy a remek lánchajtás. Igen, elég érdekesen hat. Te szakmailag, aki autókat épít, drága barátom, te hogy érzed? Itt már minden rendben volt? Aerokit és minden egyéb? Persze, aktív aero, minden, ez itt már tudta. Valószínűleg tehát ilyen 0,3-as légellenállása is van. Tehát, úgyhogy ez hihetetlen. De nézd meg, hogy itt le van rajzolva, hogy igazándiból nagy különbséggel, ugyanaz. Igen, ma is ezt csináljuk. Igen, hát csak kicsit finomodott a technológia. Igen, jobban néz ki maximum, de igazándiból csont ugyanúgy néz ki a történet. Igen, de annyira groteszk amúgy ránézni erre mai szemmel, és kimondani azt, hogy ez egy versenyautó. Igen. Tehát ez teljesen szürreális. Ez gyakorlatilag olyan hatást kelt, mint hogyha idehoznánk egy lovaskocsit, és azt mondanánk rá, hogy ez egy versenyautó. Mert konkrétan ez. Ez nem, nincs messze a lovaskocsitól. Hát nincs. Van benne egy motor, a ló helyett. Igen. Lesznek még régi autók, viszont Somának van egy komolyabb története, itt a bejáratnál, hát finoman is fellógatott. Igen. Itt majd a Viktor úgyis megmutatja másik oldalon. Persze, csak mesélj róla, mert ezt még én sem tudom. Ez egy Toyota 7-es szériájú, Group 7-es autó, ami... Megint szanaszét hagytad a csavarjaidat, csak szólok. Hát igen, mindig kimarad valami a szerelésből. Az milyen dizájn? Bocsánat, hogy belepofáztam, de az mi dizájn? Ez elég menő egyébként. Ugye? Jézus, most vettem észre. Na bocsánat, igen. És tipik Toyota csavarok. Tehát, igen? Igen, teljesen. Akkor lopjunk egy párat. Legyünk már magyarok. Na mesélj, bocsánat. Szóval ez ugye több autót foglalt magába, ez a Group 7, több autót csinált a Toyota. Nagyon hasonló módon oldotta meg őket. Van olyan, ami szénszálas, monokokos, van olyan, ami teljesen acél csővázas az egész. Szerelték
szívó 5 liter V8-al, szívó 3 literrel, illetve turbós V8-al, szintén 5 literes V8-al, és ebből ez a legdurvább, és ez tette a pontot az íre a végén, mert miután ez nagyon sok, úgyhogy nem is versenyzett, de már a tesztelés során is halálos baleseteket okozott ez az autó, és mindjárt elmondom, hogy miért. 1968-ban azt mondta, ja igen, tehát hogy ez a 60-as, 70-es évekbe keletkezett ez az autó, és akkor azt mondta a Toyota, hogy ez nem biztos, hogy alkalmas lehet a versenyzésre, ugyanis ez a modell 620 kilós önsúlyával 800 lóerőt produkált ki magából. És ezt így hagyom feldolgozni, hogy A tyúkláb, 1970, ilyen gumi, akkora turbó, 5 liter V8. Tehát itt ez több sebből is vérzik. Egyrészt gumitechnológia sehol nincs ahhoz, hogy ezt letedd. Nincs önsúly, tehát 620 kilóval gyakorlatilag, ameddig az a bődületes méretű szárny, amit majd Viktorunk megmutat, nem generált leszorító előtt, semmi tapadás nem volt hátul, csak amennyit a motor odatett. Illetve volt két bődületesen nagy turbófeltöltőnk, aminek hát nyilván, mivel a 70-es évek környékén vagyunk, hát a turbonyomás szabályzása, illetve a turbójuk, tehát maga az egész technológia az egy ilyen igazi lórugás volt, mert egyébként 8000-ig elforgott a motor. És amikor a turbó bekapcsolt, akkor még hanyat rúgta Hát a csávot? valószínűleg az olyan lehetett, mint hogyha megnyomtál volna még 3 másik gázpedált az összes többi végtagoddal is. Tehát, hogy ez így egyben, ezt szerintem senki közülünk nem tudja felfogni, hogy ezt milyen lehetett vezetni. És vezették. Ezért tehát, hogy ezekre, egyébként hogy voltak sikeres tesztek, de volt egy nagyon durva baleset, amikor még megvolt a döntött része a Fuji Speedway-nek, majd arról is beszélünk, hogy egyébként azt miért utálták és miért nyugdíjazták azt a pályarészt, mert egyébként egy ilyen diszkrét 300-as tempóval estél be egy beláthatatlan kanyarba, és hát sokan le is repültek amúgy az ívről, ezért is megtörtént a tesztek során, úgyhogy lefújták ennek az egésznek a sztoriát. Viszont ugyanebből a Group 7-es autókból egyébként van sikertörténete a Toyotának is, amihez majd mindjárt átbattyogunk, ami a szívó 5 literes V8-szal sikerült összehozni a Toyotának, az csak 600 lóerőt tudott, illetve egy kicsit nehezebb volt a más felépítés miatt, ugyanis az 800 kilót nyomott, tehát majdnem fordítva van az arány. Volna, igen. Mielőtt azonban arra rátérnénk, megmutatjuk nektek a 900-as évek elejéről, a második világháború előttről az egyik legjobb amerikai versenyautót, ami egy Stutz, és amely Indianapolisban versenyzett, az Indianapolisi 500-ason rajta is van. Ez egy Birket Series 5, és ilyen 10-től 3. helyig ért el különböző versenyeken. Hát mondanám, hogy 60 lóerőt sikerült kihozni a 6,4 literes motorból, és hozzá 1400 kg. Az teljesen jó. Na jó, de azért már 1911-ben vagyunk, tehát hogy azért azt ne felejtsük el. Viszont ennek már úgy van formája, tehát hogy azért a 899-hez képest ez már autónak tűnik, nem? Igen. Sőt, már oda eljutottak, hogy észrevették, hogy a csávónak nem lesz elég a műanyag szemüveg, hanem azért egy ilyen törpablakot is azért kapott a Joki. Igen. Nem? Milyen menő? Hát, hogyha belerepül a muslicarajba, akkor legalább a szeme szárazon maradjon. És nem mosolyogjon, mert olyan lesz a foga. Igen. Picit visszarepülünk még az időbe, és megyünk tovább itt a gyönyörűséges autók között. Van egy elképesztő különlegesség, aminek a fájdalmas története, hogy nyilván azt is el kell mondanunk, hogy ebben a múzeumban, amely egyébként a Toyotának a tulajdona, ahogy az egész pálya ahogy az egész pálya igen, és létesítmény. Ugye megvásárolta gyakorlatilag a Toyota, ezt összevásárolta. Hát a Mitsubishi-től igazából. Igen, és ezért nagyon-nagyon sok kölcsön cucc is van ebben a múzeumban. Ez is az, ezt a Ford családtól kapták kölcsön, ez egy 1902-ben kézzel készített, és a csúnya dolog az, hogy Henry Ford által kézzel készített versenyautó. Hagyom ezt feldolgozni. Szerintem ennek nincs értéke, tehát ezt nem tudom elfogadni, hogy ez micsoda. Hát erre ez hasonló válasz van, mint a Nissanos múzeumban, amikor igen. megkérdeztem, hogy drágább a GTR elemnél, és erre az volt az úriember, hogy hát annak nincs ára. Igen. Na ennek sincs. Látjátok, hogy fából az egész, és ez egy 1902-es Ford 999, gyakorlatilag 80 lóerő egyébként. Már 1902-ben tudott az öreg annyit kihozni belőle, azért az meg egyébként menő. És egyébként én ezt most szúrtam ki, de hogy itt egy ilyen korai... Az a dugattyú. Aha. De úgy látom, hogy ez be van szakadva. Úgy mondanám, hogy ez kilukadta magát, igen. Rossz volt az előgyújtás, nem volt jó a progi.
Magas Nem volt te a írtad, töltőnyom. Soma, Nem én te írtam, írtad. úgyhogy hát látjátok, ez történt. Hogyha Egy csodálatos- nem figyelnek oda. Egy csodálatos kék szín, ami ezekben az időkben, 1926-ot írunk, gyakorlatilag csak a Bugattinak volt meg ez a szín. Igen. Ez már azért a Type 35B, ez már egy olyan versenyautó, ami azért nagyon-nagyon híres, ez már megint csak 800 kg, 2.3-as motor, 130 lóerő, és az első világháború után vagyunk. Ebben az időszakban egyébként nagyon komolyan, nagyon sok márka próbált beszállni az autósportba, aminek akkoriban talán ez volt a csúcsa, hiszen ezek voltak a úgynevezett Grand Prix versenyek, mert még messze nem volt Forma 1. Egyébként ezek Targa Flóriót nyertek vele például. Azt tudjátok, az egy Szicília, olasz sziget, utcai pálya, 147 km egy kör. Háromféle kör van, de a leghosszabb, amin ők mentek, a 147 km nem lezárt. A 70-es évek közepén úgy fejezték be a Targa Flóriós versenyeket, hogy még akkor is nem lezárt körülmények között mentek. Tele van a net olyan felvételekkel, hogy éles Porsche-kkal, meg éles versenyautókkal a 70-es években edzenek a kamionok között. Az mondjuk nagyon Az durva mi? lehet. Mert ugye tehát utak voltak összekötve. Annyi halálos balesettel, annyi emberelütéssel, hogy ez valami elképesztő. Igen. Hát azért sokat tanultunk másoknak a halálából így a motorsport történelemre. Meg egyébként, amikor így visszatekintünk erre, bocsánat, hogy szabadba vágtam, amikor visszatekintünk erre, akkor egy picit azért megértem az FIA törekvéseit. Hogy Teljesen. De én se kérdőjelezem meg. Ahogyan azt is, hogy azt a szörnyeteget 620 kg és 800 lóerővel miért nem engedték versenyezni. így van, így van. Nagyon durva. Na menjünk egy kicsit tovább, és mutassunk egy olyan autót, ami ott kellett volna legyen a Nissan Heritage Collection-ben, de nem volt ott. Mert hogy itt van? Mert hogy itt van kölcsönadva, és azért nagyon fontos a Nissan rally sportjának, mert ez volt a valóságban első rally autó, ami a rózsaszín mellett nem állt ott. Ha ezt később látjátok ezt a műsort, akkor értitek, ha előbb, akkor most ezt a monológot egyáltalán nem fogtátok fel. Várjál, akkor kattintsatok ide. Így. Akkor kattintsatok oda. Ide. Szóval ez egy még Datsun néven futó Fuji Sakura, és miután ennek a nevében benne volt a Fuji, ezért is volt nagyon fontos a Fuji Speedway-nek, hogy kölcsön kérjek, és ott fönt van az ausztrál verseny, körbe Ausztrálián keresztül, ami mind a mai napig a leghosszabb rally verseny a 16-17 ezer kilométerével, amit ezekkel az autókkal teljesítettek, ahogy látjátok ott Ausztráliát, úgy mondanám, hogy körbe mentek rajta. Nagyon durva. Nyilván nagyon sok napos verseny, de ez volt a rally egyik őse ebben a régióban, meg ennek a márkának. Tehát ez a Datsun Nissan. Nagyon Ha kemény. ezek az autók mesélni tudnának, nagyon meghallgatnám a sztorit. Mögöttünk egy Grand Prix versenyen indult Honda, Surtees autója, nem részletezzük. Itt volt az, amikor az 1.5-ös motort 3 literesre cserélték, mert valamit kellett változtatni, pont sikerült a dupláját belerakni. Meg hengerekbe is. Igen, és teljesen megváltozott nyilván a súlyelosztása, és óriás baj lett, mert vezethetetlenné vált a kocsi, de utána meg tudták csinálni azt, ez volt az első hivatalos Honda siker egyébként, hivatalos Honda motoros siker ezzel a kocsival. Tehát ez is egy olyan műremek, meg egy olyan történelem, hogy hihetetlen, hogy ezek élőben itt vannak. Igen, nagyon, nagyon durva ezeket látni. Meg tehát ezeket vezetni, ebbe tényleg egy kicsit bele kell gondolni, hogy tehát ezzel a technológiával nincs körülötted semmi, én konkrétan nem merném. Tehát én nem tudom, hogy miből voltak azok az emberek, mi volt a lábuk között, akik ebbe beleültek, és megláttak mondjuk egy 1,5 kilométeres egyenest a Fujin, és azt mondták, hogy repni. Figyelj, ezzel a futóművel, ezzel a gumival, alig bekötve. És 15 centire vagy egy V12-es motortól. Igen. Ami valószínűleg maradandó halláskárosodást okozott, hogyha benne ültél. 400 lóerő, 650 kg. Nem normális. De nem tudok rá más mondani. Betegek. Teljesen. Na, és akkor térjünk vissza viszont a Toyota Storythoz, hiszen most már az következik. Igen, úgyhogy ugye említettem, hogy ez több autóból állt, ez a Toyota 7, amiből az előbb láttuk a Toyota 7 5L turbót, viszont itt látunk egy Toyota 7-et, ami az 5 literes szívó V8-at kapta meg. Itt kicsit jobban meg lehet szemlélni, mert más pozícióban van az autó, hogy tehát az utastér az mennyiből áll, milyen kis csumpi kormánnyal kellett ezt az egész autót kezelni. Illetve említettem, hogy ez már ugye egy sikeresebb sztori volt.
ugyanis ez 1969-ben a japán Can-Am versenysorozatot azt megnyerte, vagy bajnokságot megnyerte gyakorlatilag. Úgyhogy egyébként nem volt annyira halálra ítélve a Toyotának ez a Group 7-es autócsoportja, csak ott az 5L turbónál kicsit túllőttek a célon. Ha egyébként, mondjad, bocsánat. Mondja csak. Nem csak azt akartam mondani, hogy egyébként ránézzünk a reklámokra, látszik, hogy rajta van a Daihatsu is, meg a Yamaha is, hiszen ugye igen. Ezek cégcsoportilag. Pont ezt akartam mondani, hogy ezek a motorok, tehát már ebben a korszakban is a Toyota meg a Yamaha a történelem során nagyon sokszor elég szoros összefonódásban fejlesztett motorokat, ezt majd úgyis el fogjuk még mondani, de hogy már ugye itt is, tehát itt is a motorba már belenyúlt a Yamaha, ugye a Yamaha csinál külön motorokat is, meg nem utolsó sorban a hangszereket, ami egyébként egy nagyon fontos aspektus lesz, ha majd egyszer valahova eljutunk ezekbe a témákba, akkor emlékezzetek, hogy miért fontos, hogy a Toyota az hangszer, vagy a Yamaha az hangszert is, meg egyébként motorokat is fejleszt a Toyotának. Erre majd visszatérek. És ha már a Daihatsu matricát megláttuk egyébként Toyota versenyautón, akkor zárjuk ezt az emeletet egy Daihatsu versenyautóval, amiről fogalmam nem volt, hogy létezik. Igaz, nem is top kategóriás versenyautó, ez egy ilyen kis 130 lóerős 1.3-as, 140 lóerős 1.3-as kategória autó volt, 1968-at írunk egyébként, 510 kg, Daihatsu P5. Nagyon menő. És egyébként előről egészen Ferrari sziluettje van, ilyen Ferrari Le Mans abszolút sziluettje van, látszik, hogy az egész formája. Látszik, hogy voltak olyan versenyen a tervezők, ahol más versenyautó is volt. Igen. Volt itt lemásolni. De hogy nem gondoltam, hogy a Daihatsu néven volt ennyire idézőjelben menő, mert nekem ez tetszik. Igen, nagyon csinos kis autó. A tükröt, hogy srácok, hova tegyük? Lefelejtettük, főnök, jó lesz így. Valószínűleg a versenynap előtti utolsó éjszakán egyszer csak valaki felkelt az ágyából, és így a tükör! Hozzak a tükör! Igen. És gyorsan lement, és csinált valamit. Óriási. Gyönyörűek. Nagyon szép. Jó. Mi megyünk följebb egy emelettel, és folytatjuk a történelmet, folytatjuk a versenyzést. Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Az van, Soma, hogy nem igazán hiszem el, hogy itt vagyunk, tehát ez a látvány ebből a teraszból. Egyébként amit láttok, az egy szuper kategória tesztje, amit azt mondják itt a helyiek, hogy az F2-vel van körülbelül egy szinten. Ahogy innen láttam messziről, a szárny egyébként középen a terelő ugyanolyan, de legalább nincs rajta az a buta szárny, ami most az F2-n van, hanem ez még ilyen régebbi dizájnban van ugye az első-hátsó légterelők. Viszont van rajta már Halo. Nem tudom, ki írta a programot, de nagyon kemény áll van. Figyelj, az, hogy milyen szintkülönbségek vannak, oké, eddig is a hegyek között voltunk, de igen. Ha csak ezt a 3 kanyart megnézzük, hogy lentről honnan jönnek föl itt a visszafordítókkal, ki fogom könyörögni annak, hogy lemehessünk valahova, mert annyira akarom ezt a pályát. Igen, ezt muszáj. És egyébként itt lenni, picit azt érzem, hogy ahogy a mai napon is láttuk az időváltozásokat, hiszen azért most már délutánban is egész nap itt autókáztunk a környéken, hogy mennyire gyorsan tud változni az idő. Nagyon könnyen tudom azt elfogadni, hogy 76-ban Lauda miért mondta azt, hogy nem. Ja, azt én is teljes mértékben. Hogy itt ha megjön az eső, Viktor, csak nézzél balra, ha mondjuk az ott leesik, akkor a Lauda helyében én is azt mondanám, hogy csoki, ezt most hagyjuk is. Igen. Főleg ismerve a pályának az adottságait, igen. Akkor még ugye volt benne, mert hogy ez a sok renováció legelőtt, vagy sok renováció előtt volt még, amint a pályán módosítottak. Én is tök meg tudom érteni azt, hogy nem akart. Mert hogy ez amúgy szárazon is egy veszélyes pályának mondható. Azt jól tudom, hogy kb. 1,5 kilométer az egyenes? 1,4. Valami 1,4, 30 valami. És egyébként ez a leghosszabb egyenes. És a végén visszafordító van. Így van. És ez régen az első konstrukcióban olyan volt, hogy erről az egyenesről 1,5 kilométer után te estél rá a 30 fokos döntött kanyarra 300-zal. Egyébként a kanyarhoz van egy ilyen 30 fok Memorial Park is. Igen. Remélem, hogy majd ha végeztünk a múzeummal, akkor meg ki tudunk oda is menni. Úristen, de jó. Ez nagyon durva itt lenni. Úristen, szerelem. Igen, ez nagyon kemény.
Nagyon durva. És még mindig rúgja neki. Igen, még nem vett el. Még nem vett el? Pedig azért ezek nem lassú autók. Igen. Jó! Figyelj, próbáljuk meg folytatni a múzeumot, vagy lehet, hogy nem a múzeumanyagban lesz ez benne, de lényeg, hogy itt beijedtünk egy picit. Igen. Ha nem oda vágta be a Viktor, hanem egy másik adásba, akkor meg lehet, hogy a Speedway-jel foglalkozunk. A lényeg, hogy mi most visszamegyünk és folytatjuk a múzeum feldolgozását. Nagyon izgalmas, mert mindenféle különleges művészek alkotnak ide ennek a múzeumnak egyedi kiállítási tárgyakat. Ez a földgömbnek látszó tárgy is egy egyedi kiállítási cucc, ráadásul különböző pálya-layoutok vannak rajta. Ha sokáig keresgélnénk, elképzelhető, hogy megtalálnánk benne akár a Hungaroringet is, vagy bármelyik másik pályát, és úgy van összeépítve, elképesztően jól néz ki. Egyébként ez van a harmadik emeleten, meg mindenféle olyan terem, ahol különböző előadásokat vagy találkozókat lehet tartani, meg van egy nagyon komoly kis ajándékbolt kávézóval, és van egy úgynevezett fun terrasz, ahova ki lehet ülni, és ott is kint lehet fogyasztani, és onnan rálátsz a pálya körülbelül felére. Iszonyat élmény, előbb voltunk kint, ilyen F2-höz hasonló japán versenyautókat tesztelnek éppen. Úristen, körbe a hegyekkel, olyan élmény, hogy hihetetlen, és látva a múzeum minőségét, meg látva ezt az egészet, hogy van kitalálva a hotellal, a terasszal, a mindennel, meg a környékkel, nem, hogy az állam esik le, hanem az van, hogy ilyet Európában nem látunk, nemhogy Magyarországon, tehát hogy teljesen a hatás alatt vagyok én is, meg Soma is. Nem akarok leesni a mozgólépcsőn, senki ne jegyen meg, csak innen jobban látszik egy picit, hogy az, ami ott föl van lógatva, az is ugyanattól a művésztől egy ilyen művészeti tárgy, mint amilyen volt a földgömb. Ez a Fuji Speedway-nek a formavilága, ilyen furcsa kis oszlopokból megcsinálva és megvilágítva, iszonyat menő, látszik fönt a hosszú célegyenes, és most mi hivatalosan a célegyenes másik végén vagyunk a múzeumban. Az mi? Hogy ezt a művész megálmodta, hogy ez a Ezt én is néztem. pályának a formavilága. Nagyon kemény. Nagyon kemény. Igen. Ez remélem megvan. Fordulj balra, hogy jobbra menj. De azt majd a NASCAR-nál. Igen. Második emelet a múzeumban. Az Alfa Romeo egyik legsikeresebb időszakából, és tudod, ez a piros nem a Ferrari piros, ez Alfa piros. Ez Alfa piros, így van. 6C, ugye tudjuk, hogy manapság 4C van, meg 8C van utcára, de ez még egy híres is 6C. 1.8-as motor, egy jó 85 lóerővel, és ez volt a legsikeresebb a második világháború előtt, hiszen 1930-at írunk, tehát már újra éledezik a motorsport, ugye az első világháborúból, sőt, azért igazániból a 20-as, 30-as években csodákat láttunk, de hogy ezt a formát akkor megcsinálni, meg ezt a formát akkor megcsinálni ilyenre. Hát van benne lélek, az biztos. Gyönyörű. Tehát, hogy ilyenkor látom azt, hogy az Alfa Romeo-nak tényleg van mire büszkének lennie, meg van mire visszatekintenie. Persze. Sokan fikázzák egyébként ma is, hogy jaj, szar Alfa, meg szar elektronika, de aki megnézi a régi Alfákat, meg hogy amúgy mit képvisel az Alfa úgy az évek alatt. Ez kegyetlen, és ebben az időben Alfa gyári versenyzőnek lenni, most olvasom egyébként az Enzo könyvét, az akkora dolog volt, hogy ő már a Ferrari mellett az Alfa Motorsportnak volt a főnöke, mert hogy az akkora állás volt. Miközben már egyébként működött a Ferrari. Azért ez nagyon sok mindent elmond. Ugye? Igen. A pedál, Viktor. Alfa Romeo. És nem Jézus. Szerintem nem is úgy kommunikáltak, hogy nyomd a gázt vagy a féket, hanem nyomd az Alfát vagy nyomd a Romeót. Ennyi. Még egy kis Romeót adja neki. Igen. Padló Romeo. Ennyi. Átmegyünk egy kis amerikai részletre, vagy részlegre. A kárt, ugye az IndyCar elődje gyakorlatilag. Ez az első év, a kártból 1994. Súly-lóerő arány szokás szerint elég jó. A Honda első versenyautója, 750 lóerő, 703 kiló, csak az ize véget. Ezek úgy tetszenek ezek az arányok. Igen? Igen. 2.7 V8 turbó. Egyébként ahhoz képest egész keskeny, tehát hogy azt azért hogy elrejtették benne, nem? Igen, jól ledugták. Nagyon durva. Jó lapos. Bár van szétszedve egy pár motor ott, azért lehet látni, hogy milyen okos megoldásokat csináltak, hogy minél kompaktabb legyen az összes erőforrás, amit ezekbe az autókba raktak. Hasonló szellem alapján épült, gondolom, az összes többi is. Abszolút. Összes V8, V10. 2002, csak mert Toyota múzeumban vagyunk, a Toyota első bajnok autója Cristiano da Mattával, amikor egyéniben is tudtak nyerni kártot, meg csapatban is. Itt már azért kicsit növekedett a lóerő, mert ez már tudott 2002-ben 800 lóerőt.
és ezzel kellett hatolni. Azért utaljunk vissza arra, hogy ezt a 800 lóerőt 1970-ben is tudta a Toyota 7. Csak akkor még nem tudtak vele befordulni. Csak akkor még nem tudtak vele befordulni, és egy várni kellett egy 30 évet, Igen, itt hogy használható legyen. Itt azért a futómű is változott, már a kialakítás is, meg a gumik nagyon sokat, meg az aero. Azért ez már egy modern formájú versenyautó, nem? Már nagyon ápolom. Cserében nézd meg, hogy milyen nagy. Jó, a modernkori Forma 1-hez képest nem nagy, de egyébként meg azért egy versenyautóhoz képest iszonyat nagy méretű szerintem. Igen. Elképesztő, gyönyörű autó. Tök jól meg lehet csodálni, ahogy a kipufogó egyébként. És ugye Newman Haas Racing, itt az egyiket ismerjük a Forma 1-ből, a másikat meg a filmekből. Az ő csapatánál volt ez a kis győzelem. Powered by Toyota. Gyönyörű autó. Érdekes egyébként, hogy az egyik oldalt kisebb turbó van, mint a másik oldalt. Valószínűleg ugye a különböző fordulatszámoknál. Igen, de hogy egyébként ez V-motoron szokatlan, hogy így helyezik el, és hogy egyébként nem egyforma méret. Gyönyörűen néz ki ez is közelről. Zseniális. Egyébként a múzeumra egy picit jellemző az, és szerintem azzal később is fogunk találkozni, hogy miután a Toyotáé, és persze kölcsönben vannak itt a dolgok a legtöbb helyről, de azért a Toyota modelleket kiemelik, vagy azokból különböző bajnokságokból vannak olyan Toyota modellek is, amik nem feltétlenül voltak annyira sikeresek, de Toyota. És hát akkor, amire utalt a humorával a kis barátom, ugye a NASCAR, 850 lóerő, faék, nagyjából 4 sebesség, amiből egyet használnak. Karbis V8. Igen, tehát hogy itt ugye a 2000-es, 20-as években volt egy váltás, amikor egy picit modernebbé vált a kocsi, de ezekben az időszakokban, ez egy 2008-as autó, itt ez olyan faék, hogyha belenéztek, hogy ilyen a földön nincs nagyjából, hogy ezzel mernek emberek gyorsan menni. Egyébként ezeket Nem is akármilyen gyorsan. Nem is akármilyen gyorsan. És egyébként ezeket a korú kocsikat lehet például bérelve vezetni Amerikában, a Las Vegas Speedway-en, még amikor kim voltunk vinyusékkal a 2010-es évek elején, akkor volt egyszer, hogy irgalmatlanul berúgtam, és meg volt szervezve az, hogy vezethetek egy ilyet, és annyira be voltam csapva, képzeld el, hogy megérkeztünk a pályára, és bent feküdtem a kocsi hátsó ülésén, ilyen gyermekpózba, és kérdezte az ember, akivel le volt levelezve, hogy hát és akkor a very famous Hungarian driver az hol van, és mutatta a Vinyus ott, na ő nem vezet. Ez volt a mondat. De nem szóltak előre, vagy? Hát, de tudtam, hogy aznap lesz, de az este túl jóra sikeredett, és így vezette helyettem Nagy Ádám barátom a 750 lóerős izért, és felvezetése lehet a Las Vegas Speedway-en vezetni bérelve. Nekem nem sikerült, mert aznap nem voltam jól. Nagyon vicces sztori. Van még itt amerikai túrautó is, tehát GTC kategóriai autó, de amit sokkal inkább meg szeretnék nektek mutatni, az egy picit a múltba visszavisz 1908-ba, és egy olyan márka autóját fogjuk megnézni, amely a Targa Florion ment nagyon sokat, és egyébként a Targa Florionnak, amire már utaltam lent, igen, annak ott van hátul a különböző méretű pályarendszerei, hogy mikortól milyen hosszan használták, látod? Ott van a falon fönt. Na, ez egy Isotta Fraschini, ez a kocsi, konkrétan 1908-ból, ami meg ugye onnan híres, hogy most ugyanez a márka világoskék autójával a World Endurance-ba épített egy autót, és 2 évig próbálkoztak vele, és pont most fejezték be a versenyzést egyik óráról a másikra, úgy, hogy el sem utaztatták a World Endurance egyik versenyére már a technikájukat, mert elfogyott a pénz egyik pillanatra a másikra. Hát. Ez a Tipo 1, tehát nem sokáig gondolkoztak rajta, az első igazi versenyautójuk, 1908. 8 literes motor. Várj, bocsánat, én nem hiszem, amit látok. Hát ez egy old school cutout szelep? Egyébként elképzelhető, igen. Hát én beszarok. Igen. De már itt is cseszegette az NKH valószínűleg őket. Figyelj, 8 liter, 85 lóerő, és azt képzeljétek el, hogy egy amerikai Briarcliff Trophy nevezetű versenyre készítették az autókat, 10 darabot, és ez az egyetlen, ami túlélte azt a versenyt. Az milyen arányban volt az, hogy széthullasz, meg kiesel? Hogyha 10-ből ez hát egy élte túl. És bízunk benne, hogy csak széthullottak. Ja, és nem pedig lehullottak igen, a valahonnan. Igen. Nagyon kemény. És közben a háttérben pedig ott látszik, amit meséltem nektek, hogy a városokon keresztül, meg a falukon keresztül. Ott voltam egyszer egyébként a Targa Florion a 156 GTA-nak a bemutatóján, és akkor mehettünk az utakon GTA-val.
az olyan bemutató volt, hogy mi voltunk a magyar csoport az egyik utolsó, és 20 autóval kezdték a bemutatót, 2 hétig tartott a bemutató, és mire odaért az utolsó csoport, már csak 2 autó volt, ami nem volt ledurvulva, és mire reggel kiértünk, már csak 1. És utaztunk 5 napot azért, hogy 400 métert vezessem a kocsit körülbelül. Rendkívül tartalmas túra volt. De legalább ott vezettél. De legalább ott vezettem, így van. Üdv mindenkinek, ezt utólag vesszük fel, csak szólok, mert annyira hosszú lett a beszélgetés, hogy Viktor szólt, hogy ez 2 adás lett, nem ez a múzeum. Igen. Úgyhogy utólag itt most elvágtuk, és következik majd a rally, meg még pályaversenyzés, meg nagyon sok érdekesség, úgyhogy folytatjuk a Fuji Múzeum feldolgozását, aminek már az első fele is elképesztő volt, hiszen ez egy nagyon különleges hely. Imádjuk. Igen. Minden autó, az maga a történelem. És nagyon szeretjük ezt a fajta múzeumot azért, mert nem kell 400 autó, mindenből is minden szín, hanem kell 40, de azok legyenek ilyenek. Kell 40, de azok legyenek ilyenek. Úgyhogy gyertek velünk, és folytassuk a jó kis múzeumunkat. Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. Progame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások.